Ja, akkor megy. Lehet, hogy nyertetek, mert mindkét oldalára van írva. Egyikre az van írva, hogy nem. Sajnos most nem nyert. Még a Bogi nyerhet. Én nyertem. Bibibi. Ja. Most ez a jó idő, jó, nincs ott egy hőség. Ez azt mondták, hogy kellene. Beváltják. Oda mi volt? CBA-kok, pár infrastruktúrák. Élvezi. Hát igen, most legalább kiugrálja magát. Annyi Brian, már drágák ezek. 3 perc 500 forint, ez mennyi? 2 perc 500 forint? Ebből 5 perc volt 400. Na mi az, nem? Elég volt? Elég volt? Ti jössz? Akkor már később megint bemegy, hát. Meg ki kell őt Segítsek? emelni. Lassan. Várjál! Mint a verebek. Nyert! Na, 2 nyertes van. Hát akkor mi nyertünk, ki meg nem. Azért megadta a bolyat, hogy 2-0. Te meg azt Akkor olyan, hogy nyerted. nyert. Mit? Már egy nyárós. Azzal hiszem, hogy Mikor bevártam. megyünk, meg mit tudom, mikor akarunk. Na de várjatok, hát még azzal is nyerhettek. Mivel? Hát ezzel, amit adnak. Volna azt a 2 nyerőt megvenni. Mivel nyerhetek? Hát eddig nem nyerő papa. Nem, azzal, amit megvesztek, visszaadnak. Széles a Duna. Most, halló! Kettőre. Meg 7-től reggel megyek dolgozni. Nem este? Most hívottak vissza velük. De miért? Mert bizonyos feladat van, amit nem tudnak megcsinálni a fiúk. És csak egy napig mész reggel. Bogi nyert, képzeld, a te fagyid is. Nyertél te is egy fagyit. Te nyertél, meg én nyertem. Anya meg a papa nem nyert. Akkor menjetek érte, váltsátok ki. De előbb még neked ezt is el kell nyalni. Hát itt van a pálca, megyünk, azt kicseréljük, de föl Menjetek, cseréljétek. kell venni a cipődet.